Na, itt is volna, srácok, a új videóba. Na, akkor ott is tartottunk, mint befejeztem, ugye? Ja, amúgy az történt, hogy véletlen azt írtam, hogy jó, holnapra akartam a live-ot, de nem 18 óra 30-ra, hanem 10 óra 30-ra, és most írtam nemrégiben át megint az időt. Ugye a videó címmel az lett kb. Ezt is odaírtam, de hogy most előbb elkezdtem egy videót, csak az a baj, hogy félre kattintottam. Hát az volt, hogy azt helyett, hogy másik pályát választottam volna. Ugye kocsis játék lett volna az helyett, de kb. Színbizottam. De elnyomtam, szó szerint kilépésre nyomtam rá. Na mindegy. Akkor holnap 10 óra 30-kor lesz az élő. De várjatok már, nem is biztos, hogy akkor. Biztos jó az a dátum? Jó lesz, jó lesz. Nem módosítom már. Na. Kimerjek menni? Előző éjszaka is megöltek a zombik. Ja, amúgy próbálok hangosabban beszélni, mert előző videóban rohadt halk voltam. Nagyon halk. Nem tudom, kimegyek el. Hát meg fognak ölni. Azon gondolkozok, igen. Igen. Kell, befedem magamat földre. Gyorsan. Felépítek. Jó. Legjobb terv. Indult a mission. Hoppá. Ezt már nem úszod meg. Ennyi volt. Engem már biztos nem fogsz megölni. Kicsit sötét van. Feltevehettem volna a fényerőt, ugye? Már megint halkabb voltam. Próbálom ezt a hangerőt tartani, de nekem az nem nagyon megy. Nem nagyon. Hoppá. Valaki rám támad. Nem más, mint az a majom. Robbanj benne. Azaz. Kapta is. Ennyi. Jó, bazd meg! Hoppá, úgy magammal húztam ezt a földet. Még ott is maradsz. Ez is megkínlódás volt. Na. Így. Igen, kő. Kell meg bot. Jó. És el is kezdem a... Mint akartam. Így. Majd ezt megint dobhatom, ezt a sok földet, amit itt most csinálok. Amúgy a tolla kiírja a blokkot, szóval jó nekem, hogyha például most mindjárt. Kiszámolom. 3, hát talán elég. De az még nem fix. Nehogy előzőből is használtam, és ahhoz kezdtem hozzáadni. Igen.
Ez a baj. Nem elég. 6 darabot tett ehhez hozzá, és utána újra kezdtem, ugye másik helyre. És ez miatt én félre számoltam. Mennyi kellett? Hoppáré. De kimerészkedtem mire vissza. Mire ide érkeztem a fát, azt már megyek is amúgy. Ez a jó. Velem most nem fog senki. Ó, majdnem csak nem lesz kitolni. Velem senki nem tol ki most. Így el. Ennyi. Már megyek is vissza. Jó. Igen, néha félre tudok nyomni. Na. Na csak nézzek közben valamit, azt mondom. Na. Ja, már vissza is építettem. Maradt is fám. Akkor elrendezem ezt a ládát. Normálisan nézzem már ki. Na most gyűjtögetni kéne majd egy másik házra. Amit akarok. Még ki se nézze amúgy, hogy milyen kell. Az a lényeg, hogy még sincsen, hogy milyen kell. Majd szétnézek. Még lenne a könnyebb, de jól néz ki. Közben már volt pár elképzelésem, de én nem vagyok valami kreatív. Úgyhogy inkább neten szétnézek. Na. Na. Igen. Rányomtam a crafting table-re, a barkács asztalra. Napalodik. És az helyett, hogy igen, rányomtam a barkács asztalra, és így akartam megsütni. Hogy lehetek ilyen hülye? Barkács asztalba akarom megsütni. Mi a franc? Vérbe kusolt. Na, barkács asztalban akarom megsütni a hús. Nem tudom, hogy jár most a fejem, de biztos, hogy nem azon, amin kéne. Na mindegy. Nem nagy dolog, de azért jó lenne, hogyha tudnák jobban figyelni erre. Na. Hoppá. Azt hiszem, így lesz meg a 64. Igen. Ezt jól tudom. Annyit Minecraft-oztam, hogy megszoktam, hogy 16. A blokk az én 64 darab. Deszkának számít. Igen. Na. Most pedig lepakolom a fát. Így. Akkor ezt lerakom.
Így. Nem is kiszok azért pár darabot. Jó. És pár darab fát viszek el. Tökéletes. Ja. Még valamit. Ezt ne kelljen duplán csinálni. Csak ne halljak meg. Ez egy kérésem van magam felé. Ne halljak meg. Ezt inkább itt is hagyom. Nem lesz a károm belőlem. Direkt úgy pakoltam most össze, de azért jó lenne. Bár úgyis meg fogok meg. Nem fogok visszatalálni. Igen, nem. Erről vagyok híres. Sosem találok vissza. Sokszor okoz nekem gondot. Úgyhogy ezt mondjam is. Hogy fix legyen. Muszáj lesz így. Jaj. Bizony. Van nálam máshol, kézzel akarom, meg baltával. Ásni. Az jó. Most direkt így fogok ásni. Ez most szándékos. Hoppá. Majd visszarakom. Ahogy megyek lefelé, annál kevesebb veszít a föld már. Bizony. Na. Halad ez. Jó, hát most ilyen lesz, az kész. Hoppári. Így. Zsítom. Így. Na. Hát. Erre föl. Kezdtem megszabadulni tőletek, jó, aztán még. Csodás. Így. Most nem tudom, csak így fogok így. Egyes blokk. Egy, hát így úgy érsz, hogy most már csak így fogom már. Nem akarom a dupláját kiszedni. Minek? Semmi értelme. Időt is spórolok egy kicsit. Zombit hallok. Hoppá. Jelek vannak. Csodálatos. Házamban kezdek el ásni. Nagyon jó. Hát most muszáj. Ennyi.
Ez az. Szén. Ezért jöttem. Na jó. Hát most miért? Hát kell most nekem a szén nagyon. Úgy hallottam arról, hogy állítólag lehet most már részből dolgokat csinálni. Olyan régen Minecraftoztam. Már nem is tudom, hogy milyen új dolgok jöttek. Ez van. Szóval egy kicsi világítás még. Biztonsági okok. Kicsit tovább megyek itt. Amúgy tudnánk fentebb venni a csánkon, csak az a baj, hogy eléggé optimalizálatlan launcherem a Minecrafthoz. Nem olyan sima Minecraft launchert használom, de Microsoft fiókkal lépek be, nyilván. Ezért hülye nem vagyok. Úgyhogy inkább az egészet el. Ezt figyeljétek. 144 FPS így is. De aki megyek, kisebb lesz. Na most fent csak optimalizáltam a launcheron. De most jöttem, akkor miért nem töltök le másikat? Hát már én azt akarom, hogy nem. Ez nekem kényelmes, ez a launcher kezelhető. Ennyi. Így. Ennyi. Kész. Fentebb lettem egy kicsit. Na jó. Hát jó, hogy ugyanannyi marad, már most nincsen nagyon mind dolgozni, már most itt vagyok így. Egy blokkos izé. Egy blokk. Hát ilyen, nem hosszúsak, hanem izé. Széles. Egy blokk széles helyen. Az nem kell nagyon mit dolgoznia. De jó. Na mindegy. Sokan úgy izélik, hogy némelyik idő sorsban látom, hogy némelyik ember ilyen felteszi a videót, hogy hardcore világ így oda lett, mert miközben bányászik, eltölt a csánkánya, és úgy tette le a lépcsőt, de amúgy direkt csinálja. Nyilván. És hogy igazából nem lett oda, mert kézzel kiütheti. Simán. Én is tudok ilyet így kézzel. Ez megvan. Jó, lassú, de akkor is megvan. Most ennyi volt. Jó, már kezd lenni. Gyorsan. Hát. Vágjuk ki. Gyorsan miért jönnek a majmok. Idióta mamok jönnek. Jó. Nem is húzom már tovább az időt. Így. Na. Hoppá, tudok csinálni tábortüzet. Aha. Hát most amúgy nem volt valami izgalmas ez a videó, de muszáj haladni a Minecraftban, nyilván most unalmas lesz.
Most ezen kívül még 1-2 vagy max. 3 Minecraft videó még unalmas lesz. Lehet, hogy 4 videó lesz unalmas Minecraftos, de higgyétek el nekem. Ha most ezen túl vagyok, és elég jól fog, ha jól haladok, akkor pont. Hát próbálkozunk, de azért remélem második, harmadik videó után már szeretnék nem unalmas gagyi videót, hát Minecraftos videót csinálni, hanem utána azért még bányászni, gyűjtögetni minden, és akkor majd megcsináljuk a házat. Na, de szerintem, igen, most akkor egyenlőre ennyi elég is lett volna. Sziasztok!